So the topic is about the development, of history of various civilizations. A mai témánk a történelem folyamán a különböző civilizációknak a fejlődése. In relationship to the Vedic literatures and the Vedic culture. Védikus szentírásokkal és a védikus kultúrával kapcsolatban. The main principle of the Vedic culture is that of self-realization. A védikus kultúra alapelve az önmegvalósítás. In the Vedic culture, the principle is about if you know who you are, then you can understand who others are. A védikus kultúrában az az alapelv, hogy te tudod, hogy te ki vagy, akkor meg tudod érteni, hogy mások nincsenek. If you can understand who others are, then you can interact. Ha meg tudod érteni, hogy mások kicsodák, akkor pedig tud kapcsolat lenni közöttetek. Right? Then that interaction then can be based on that same principle of that self-understanding. És ez a kapcsolat, ez ugyanazon az önvaló megértésen tud alakulni. Right? So if you're working on self-realization for the individual, that means that in the social interaction you can still have self-realization for the broader community. Hogyha valaki dolgozik az önmegvalósításon, akkor ez segíteni tudja azt, hogy a szélesebb közösségben is az önmegvalósítás megvalósuljon. Right? So like anything that has a higher ideal, Tehát mint mindennek van egy magasabb rendű ideája. one can always simply take the externals of it and miss the point of the ideal. Valamikor csak a külsőségeket látjuk, és nem jövünk rá, hogy mi is az ideál. Does that make sense? Ezt értitek? Like let's say you take the democratic ideal. Mint hogyha veszi valaki a demokratikus ideál. Right? It's based on how do you say equity, so equality, fraternity, so that cooperation and liberty means that each one can do their own, as you need, everybody can act in their own way. Tehát ez a szlogán, hogy szabadság, egyenlőség, testvériség, vagyis mindenki úgy cselekedhet, ahogy szeretne. Right? So that's the ideal, that's the superior qualities, you could say, that the concept is based on. Ez számunkra az ideális, vagy ez az a magasabb rendű koncepció, amire az ő elképzeléseiket alapozzák. Right? But when most other cultures speak about, the Western democracy, amikor más kultúrák beszélnek a nyugati demokráciáról, what's the term they use? milyen terminológiát használnak? Capitalism. Kapitalizmus. Because the point is if there is that equality, if there is that equal opportunity, then it gives rise to economic development. Mert hogyha ott van az egyenlőség és az egyenlő lehetőségek, akkor megjelenik a gazdasági fejlődés. So even though the principles are meant to be something of a higher state, És ha bár az elveknek magasabb rendűeknek kellene lennie, people generally only look at the form that is used for that higher principle. az emberek általában csak azt a formát nézik, amit a magasabb elv érdekében használnak. Does that make sense? So this is the main difficulty in working with these higher ideals, is that people will miss the ideals and only see the form that the ideals are presented through. Ez a fő nehézség, hogy amikor ilyen magasabb rendű ideálokkal foglalkoznak az emberek, akkor általában csak a formát látják, amit az ideál megnyilvánít, és nem veszik észre, hogy igazából mi maga az ideál. Right? They'll simply see what is the particular activity, what's the particular, result from that. Csak azt látják, hogy mi a cselekvés, és mi ennek a cselekvésnek az eredménye. And forget the actual principle. És megfeledkeznek az elvről. So the Vedic culture was a principle-based culture. A védikus kultúra elveken alapuló kultúra. Right? It wasn't meant to be understood on the externals. Nem a külsőségek alapján lehet megérteni. So then the difficulty comes is when it's observed, either the practitioners themselves or others observing the culture generally only look at the externals. A nehézség az, hogy amikor valaki gyakorolja ezt a kultúrát, akkor mások általában csak a külsőségeit látják. So when you look at just the external, it changes the flavor.
És hogyha csak a külsőségeket figyeled, akkor megváltozik az íz. Changes the nature. Megváltozik a természet. Because that means you're performing an activity not knowing what the activity is for. Ez azt jelenti, hogy úgy cselekszel, hogy nem tudod, hogy mi a célja a cselekvésnek. Right? Let's say like you're doing a job. Tegyük fel, hogy van egy munkád, It generates money. amiből pénz jön létre. Okay. But what's the money for? De mire való a pénz? Right? It's for providing facility for your lifestyle. Hogy gondoskodj az életstílusod körülményeiről. Right? So in other words, the focus of work is to support one's lifestyle. Vagyis a munkád arra fókuszál, hogy támogassa az életstílusodat. Right? So the lifestyle is actually the most important element. Tehát igazából az életstílus itt a fő elem. But somehow or another in the modern society, De valahogy a modern társadalomban the focus is on making money and on career. a fókusz az, hogy pénzt keresek és hogy egy karrierem legyen. Right? So the point's been missed. És nem veszik észre, hogy mi a lényeg. It's not about your lifestyle. Nem az életstílusról szól. It's about having a prestigious job and lots of money. Hanem, hogy legyen egy előkelő állásod és legyen sok pénzed. But what does that got to do with the personal happiness? De mi köze van ennek a személyes boldogsághoz? How often does somebody notice your job? Milyen gyakran veszi észre valaki, hogy mi a munkád? Right? If you think about it, in all the years you've been working, how often does somebody really notice and is impressed? Milyen gyakran van az, hogy amióta dolgozol, hogy valaki észreveszi, hogy milyen jó állásod van, és ez így legyűgözi. You understand? So that means a few moments here and there, possibly, but the real point of the lifestyle, the interaction with others, what is gained from that lifestyle, that's missed. De a lényeget az, hogy mi az életstílus, és milyen a kapcsolataid vannak másokkal, és hogy ez az életstílus mit tesz lehetővé, ezt nem veszik észre. Right. So the idea is that the human life is meant for higher ideals. Tehát az emberi élet az magasabb rendű ideálokért van. Right, if we're looking at just externals, the animals, they're pretty good at that. Ha csak a külsőségeket nézzük, akkor az állatok elég jól csinálják. Right? They expand like anything. Úgy szaporodnak, hogy csak nem. It's not a problem. Nekik ez nem probléma. Right? So one should avoid simply falling into the trap of only being interested in the externals and missing the whole point of the actual purpose of life. El kell kerülni, hogy beessünk abba a csapdába, hogy csak a külsőségeket látjuk, és igazából nem veszünk észre, hogy mi is az élet célja. So the Vedic culture then, the idea is that since you're trying to know the self, then one should know all aspects of the self. A védikus kultúrában tehát az a lényeg, hogy az ember megismerje saját magát, és saját magának minden aspektusát. Right? So of course there's the body. Persze ott van a testünk. Then there's the mind or emotions. Aztán van az elmék és az érzelmek, Feelings. érzések. Right? The intellectual platform is the third. A harmadik az intellektuális sík, And then the soul is the fourth. és a lélek pedig a negyedik. Right? So if one knows these four, that's said to be self-realization. Ha valaki ezt a négyet ismeri, azt nevezik önmegvalósításnak. Right? Because the soul is going to act according to the facilities it has, which is the body, the mind, and the intelligence. A lélek azt szerint fog cselekedni, hogy milyen körülményei vannak, vagyis hogy milyen a test, milyen az elme és milyen az intelligencia. Right? So even though the souls are all equal and have the same nature, Habár minden lélek egyenlő és ugyanolyan természetű, the particular body, mind, and intelligence they have is all different and unique. a test, az elme és az intelligencia az mindenki esetében más és egyedi. So to combine all that requires a lot of actual thought. Mindezt kombinálni, tehát ahhoz, hogy mindezt kombinálni tudjuk, szükséges elgondolkodni. Right? So as we said, these externals are the occupation, the particular social position, one's wealth, Ahogy említettük, a foglalkozás, a társadalmi pozíciónk, a vagyonunk, right? One's health. az egészségünk. Right? These are all so that one can properly deal with all four of these. Tehát az a lényeg, hogy mind a négyel, ezek azért vannak, hogy mind a négyel tudjunk megfelelően foglalkozni. So we see that a problem arises
Tegyük fel, hogy van egy probléma. That one, people forget about the soul. Az egyik, hogy az emberek megfeledkeznek a lélekről. Intelligence is not the main principle. Az intelligencia nem a fő elv. Even though it's, how you say, presented, as we said, as an, how you say, intellectual, logical and scientific society. Az intellektuális, logikus és tudományos közösségben. Right, but that's not how you're expected to respond. Úgy tüntetik fel, mintha az intelligencia annyira lényeges lenne, de nem az az elvárás, hogy így reagálj. Right? You're supposed to see the billboard and not think about it. You're just supposed to see the billboard and buy. Nem arról van szó, hogy látod a reklámtáblát és elgondolkozol rajta, hanem csak látod és tovább mész. Right? The guy's standing next to the car and smiling. Ott áll egy fickó a kocsia mellett és mosolyog. What's the smiling got to do with the car? Mi köze van a mosolyának az autóhoz? Right? The smiling is because he's being paid to smile. Azért mosolyog, mert fizetnek neki azért, hogy mosolyog. It has nothing to do with the car. Semmi köze nincs az autóhoz. Right? You could stand there next to a dishwasher, he'd still smile. Vagy egy mosogatórép mellett áll, akkor is mosolyog. Right? So it has nothing to do, but in such an intellectual, thoughtful, educated society, you're still not expected to think. De egy intellektuális gondolkodást elváró művelt társadalomban még mindig azt várják el, hogy ne gondolkodj. Right? At work, you should think. Amikor dolgozol, akkor gondolkodj. But outside work, you're not supposed to think. De amikor már nem a munkahelyeden vagy, akkor ne gondolkodj. Bad for the economy. Rosszat tesz a gazdaságnak. Right? Right. So, therefore, the intellectual is even become reduced to only the occupation that generates the money. Ez az intellektuális elfoglaltságot is lecsökkentik, hogy csak a foglalkozásoddal kapcsolatban gondolkozz, és akkor is csak azért, hogy pénzt termel. Right? And the emotional is reduced down to what you want. Az érzelem az le van csökkentve odáig, hogy mi az, amit te akarsz. Right? As opposed to what is good for interacting with others, those who are important to you. Ahelyett, hogy az lenne a lényege, hogy mi az, ami fontos ahhoz, hogy másokkal működjenek a kapcsolataid. That makes sense? And so basically is what you want has to do with the body. Tehát alapvetően az, hogy mit akarsz, az pedig a testeddel kapcsolatos. So this is generally what we see as these societies are progressing in time. És ezt látjuk általában, ahogy a társadalmak az időben egymás után következnek. Right. Over the last so many thousand years of history. A történelem utóbbi pár ezer évében. Is that it moves more and more away from the soul, more away from actual intellectual. Hogy egyre jobban eltávolodik a lélektől és a valódi intellektuális szinttől. More away from actual personal relationships. Egyre jobban eltávolodik a valódi személyes kapcsolatoktól. And just down to the body and one's desires. És csak a testről szól és az ember vágyairól. So that's, if you look at it, that's actually what's happening in history. Tehát ha megfigyeljük, akkor valójában ez történik a történelem folyamán. Right? But, that's not generally how it will be presented. De általában erről nem beszélnek így. Does that make sense? Means the historical things, they try to bring some other kind of thoughtful angle. Általában, amikor a történelmet leírják, akkor más ilyen elgondolkodtató szemszögből nézik. But if you go back, the Sumerians, ha visszamentek a sumérokhoz, right? Yeah. Then it was, what are they famous for? Ők miről híresek? Right? There's ziggurats, which were temples. Templom. A ziggurat is a special kind of thing that goes up, and it's a pyramid that goes up in steps. So that's called a ziggurat. Egy olyan templom, ami lépcsőkből van így felépítve. Right? So you see, the oldest pyramids were like that, ziggurats. Tehát a legősi piramisok azok ilyen ziggurátok. Then with time later, then the Egyptians introduced the smooth without the steps. És aztán idővel az egyiptomiak fejlesztették ki ezt a sima piramist, ami már nincsenek ezek a lépcsők. But even the oldest of the Egyptian pyramids were also ziggurats. De a legősibb egyiptomi piramisok szintén ilyen ziggurátok voltak. Right? But the main point is what are all these pyramids? What are all these things? They're connected with religion, soul, the afterlife. A lényeg az, hogy ezek a dolgok mind kapcsolatban álltak a lélekkel,
Afterlife. Hát, hogy mi történik a halál után, vallással. Right, ritual. A ritusokkal. Right, even what they find in Central America with the Mayans or the Aztecs, all you find that's left that they really put their effort into building were what was connected with religion and spiritual endeavor. Hogyha Közép-Amerikában megnézzük, hogy a maják és az aztékok mivel foglalkoztak, akkor minden, amit csináltak, kapcsolatban állt a vallással és a lelki dolgok. If you really work at it, you can find some little place where they lived in a few pots. Hogyha nagyon-nagyon küzdesz, akkor találsz olyan dolgokat, hogy hol is éltek és milyen edényeik voltak. In other words, the focus of everybody's life was more on these higher elements. De mindenki életének a fókuszában ezek a magasabb rendű elemek álltak. Right? Now, depending upon the society, that may be more sophisticated or less. Most a társadalomtól függően lehet, hogy valahol bonyolultabb, vagy kifinomultabb, vagy kevésbé az. Right? We should not necessarily think that more sophisticated means actually higher consciousness. Nem feltétlenül gondoljuk azt, hogy egy kifinomultabb vagy bonyolultabb társadalom feltétlenül azt jelenti, hogy magasabb rendű tudatállapot. Right? It means it may be. Lehet, hogy az. But it can also just mean that a whole group of very selfish people have figured out if we work together, we can get more enjoyment. De az is lehet, hogy egy csoport nagyon önző ember egyszerűen rájött arra, hogy ha együttműködünk, akkor még többet tudunk nyerni. Does that make sense? Right. So, what we're talking about here is actually looking at what is the focus of the consciousness. Tehát itt arról beszélünk, hogy mi a tudatnak a fókusza. So these older, when you go back, at least, when you go back quite a few thousand years, we see that the prominence is always this. Hogyha néhány ezer évre visszatekintünk, akkor látjuk, hogy mindig ez áll a középpontban. Right? Even like in England, the oldest thing they got there, like the Stonehenge. Angliában is ugye a legrégebbi dolog ez a Stonehenge. Right? It wasn't for making money. Ez nem azért, hogy pénz legyen belőle. It was there for astrological things so that they knew when to perform their religious rituals. Asztrológiai célja volt, hogy az emberek tudják, hogy mikor kell a ritusaikat elvégezni. That makes sense. Then we see that, I think it was about 2,500, I think, BC. Azt hiszem, hogy Krisztus előtt 2500 We had in that part of Greece, which is on the Turkey side. Görögországnak a Törökország felüli részén. Right, the Ionians. Ott voltak a jónok. So the Ionians, they introduced this concept of, how do you say? Looking at everything from a dualistic point of view. A jónok bevezették azt, hogy mindent dualista szemszögből nézzünk. Right. So it has to do with how you look at it. It's not so much of what's an absolute reality. Tehát, hogy lényeges az, hogy te hogy szemlélsz valamit, nem annyira az abszolút valóság volt a lényeg. Means up to this time, then predominantly the societies worked on an absolute reality. Eddig az időig a társadalmak általában egy abszolút valóságon alapultak. You adjusted your life with that reality. Az életedet ezzel a valósággal hoztad összhangba. There's a supreme. Van egy legfelső. Right? And we see laws of nature. Látjuk a természet törvényeit. So therefore you adjust your life with those laws of nature in line with the supreme lawmaker. És az életedet a természet törvényeivel összehangolod, és a törvények alkotójával is. Does that make sense? Right? But the Ionians kind of brought up this idea is no, it's whatever people kind of feel and think as a group, that becomes the reality. De a jónok behozták ezt az elképzelést, hogy amit az emberek éreznek és gondolnak, az a valóság. Right? So we see this coming out later with the Greeks on the other side, with Socrates and the sophists. Később látjuk, hogy a másik oldalon a görögöknél ez megjelenik Szokratésnél és a szofistáknál. So Socrates was still, speaking about this old concept of, absolute reality. Szokratész még az abszolút valóság régi koncepciójáról beszélt. But the sophists, they were all about, no, whatever the populace says is real, that's what's real. De a szofisták azt mondták, hogy amit a nép mond, hogy valóság, az a valóság.
the sophists won. Szofisták győztek. Right? So then we see that the whole culture started to shift. És akkor az egész kultúra elkezdett elmozdulni. Right? So it shifted from that more intellectual, more science, meaning in contact with nature. És akkor a tudomány, ami azt jelentette addig, hogy kapcsolatban állni a természettel. Right? To whoever had position, whoever had influence. Elmozdult afelé, hogy az lesz a tudomány, hogy attól függ, hogy mi a tudomány, hogy kinek milyen pozíciója van, vagy milyen a befolyása. Whoever had money. És kinek van pénze. Right? They establish reality. Ők határozzák meg, hogy mi a valóság. Right? And so you see Plato, he's also noted for being smart. Platon is olyan hírben áll, hogy okos volt. Right, so his teacher got killed for talking about absolute reality, so he talks about a utopia, but more kind of the modern reality, the connection. A tanárát megölték azért, mert az abszolút valóságról beszélt, úgyhogy ő inkább utópiáról beszél, és azon át a kapcsolatról. A pleasant form of Socrates' philosophy. Szokratész filozófiájának egy kellemes formája. Plato didn't get killed. Platon nem ölték meg. But his student Aristotle, De a tanítványa Arisztotelész, for him it's all about here. neki minden arról szól, hogy mi van itt. Right? There's a famous painting Van egy where you híres see festmény, Plato and Aristotle. ahol Platon és Arisztotelész van. Right? Famous picture about Socrates. He's always, drinking hemlock. A Szokratésről való híres kép az, hogy mindig iszik. Miért? Yeah, okay. So Plato's pointing up, Platon felfelé mutat, but Aristotle's pointing down. de Arisztotelész lefelé mutat. Right? So now you've made this shift down to that what you see here, the physical reality. Tehát itt van ez az elmozdulás, hogy amit látsz, ami a fizikai valóság, What you see with the senses, amit az érzékeiden keresztül látsz, that's real. az a valóság. So now you basically drop the soul out of this. Tehát akkor alapvetően a lelket kihagyod. And the intellectual is used, but only to understand the body. Az intellektuális síkot használod, de csak azért, hogy megértsd a testet. Right? Not the complete form, that intelligence being the closest thing to the soul, and they can therefore get an idea of spiritual. Nem pedig úgy használod az intellektuális síkot, hogy mivel az áll a legközelebb a lélekhez, akkor a lelki síkról tudsz tapasztalatot szerezni. Right? And so then, as we see with time, then it just starts coming down. És aztán látjuk, hogy idővel ez így kezd lefelé csúszni. Right? So how do you say it? The societies that were there, still around, and they would use their intelligence to look at the world, to look at the world. Ennek a kornak a társadalmai szemlélték a világot, erre And they használták az intelligenciát, develop their sciences. és fejlesztették a tudományukat. Right? The science was a simple concept. A tudomány egy egyszerű koncepció volt. Right? You have the creation. Megvan a teremtés. The creation follows laws. A teremtés törvényeket követ. Science means observing those laws. Tudomány azt jelenti, hogy megfigyeled ezeket a törvényeket, And this way you become more educated about the creation. és így műveltségre teszel szert a teremtéssel kapcsolatban. Does that make sense? The only difference between, so that's, we're still talking a few thousand years ago. Tehát most még mindig pár ezer évvel vissza vagyunk, nem az időben. Right? So still up to now that one's religious views, one's social views on that, and science, they didn't have a problem because you're all talking about the harmony with the laws of the universe. A vallásos nézeteknek és a társadalmi nézeteknek ekkor a tudomány nem okozott problémát, mert még mindig arról volt szó, hogy harmóniában lenni a természet törvényeivel. Right. All this changes instead of using that system for spiritual upliftment. Csak az változott meg, hogy magát a rendszert nem a lelki felemelkedésére Or használták, for religious purpose. nem vallásos célért. It's simply just for knowledge. Knowledge is interesting. Csak a tudás véget, mert ugye a tudás az érdekes. Right? It makes you a better person. Egy jobb személy leszel tőle. Right? Ever sit down to a conversation with someone who knows nothing? Volt már olyanotok, hogy leültetek beszélgetni valakivel, aki nem tud semmit? Tough.
nehéz dolog. Right? The more they know, easier to talk. Minél többet tudnak, annál könnyebb beszélgetni velük. Right? So therefore, for social harmony, the more you know, the better. Tehát a társadalmi harmónia érdekében minél többet tudsz, annál jobb. Right? Just, they would talk about, whether the planets move in a circle or an ellipse. That was all. Instead of talking about, whether it's, don't even know what to say. Problem is that when we crossed 2010, we went into a new generation, so all my examples just don't even work anymore. Anybody know what we're up to now? Y or X or something now? Means we've long moved out of the, what do you call it, the baby boomers, so, like that, so. That's what millennials? Millennial generation? Millennial, okay. But now, after 2010. Yeah, the millennial you could still relate, because they kind of, related to the old fogies, but now there's this one, so. And things change so fast. So I'm not even going to try. Tehát arról beszéltek, hogy körpályán vagy ellipszis pályán mennek-e a bolygók, és aztán csak arról elmélkedett a Maharaja, hogy már nem is tudja, hogy milyen példákat használjon, mert már annyi 2010 után már elvesztette, hogy most milyen generációról van szó. Okay, so whatever. So the idea science was part of the lifestyle. Tehát a lényeg az, hogy a tudomány ez az életstílus része volt. Right, so you're cultivating, the body, the health. Tehát az ember kultiválta a testét, hogy gondoskodott róla, az egészségére odafigyelt. The cultural or social relationships. Odafigyelt a kulturális és a társadalmi kapcsolataira. And the intellectual, simply the observation of the universe, but not in connection with elevating oneself, but simply just as a matter of interest, a matter of progress. És az intellektusát arra használta, hogy megfigyelje a világot, de nem azzal a céllal, hogy felemelkedjen, csak mert érdekelte és a haladás vége. Right. So we see, in general, if you look at all the, I'll use the term ancient civilizations. There's another word I'll use after, but ancient for right now. Tehát most használjuk ezt a kifejezést, hogy ősi civilizációk, majd később fogok egy másik szót használni. They all generally, the concept that they had of the family values, the social values, economic, science, medicine, law, all these are one homogeneous kind of elements. Tehát mindezek a dolgok, hogy a családi értékrend, a társadalmi értékrend, az orvoslás, a jogszabály, ezek mind egy homogén dologhoz tartoztak. Though they had shifted from more of a subtler understanding of the spiritual, spiritual quest, the spiritual upliftment is simply just being happy with what's around you. Már elmozdultak attól, hogy valaki lelki utat járjon és a lelki felemelkedést kereste, és azon a szinten működtek, hogy csak legyen az ember így boldog és elégedett abban a közegben, amiben él. So if you look at all ancient civilizations, basically they have a very similar culture and their principles. Hogyha megnézzük az ősi civilizációkat, akkor van egy nagyon hasonló elv mindegyikben. Family is important. Fontos a család. Science is important. Fontos a tudomány. Astrology. Fontos az asztrológia. All these different things that had developed, social systems. Kifejlett társadalmi rendszerek vannak. Right? So very common, though unique, of course, as every place you go is very unique. Tehát nagyon gyakori, nem gyakori, hanem közös mindenhol, de mégis egyedi, hogyha az ember különböző helyekre megy. So then what I was saying this is that all cults, because it means then there's a major shift happening at one point. Ezt azért mondom, mert aztán egy időben egy nagy eltolódás történik. But depending upon where it is, there may be basically 1,050 or 1,500 years or more, 1,700 years difference between when then the next change came in. És attól függően, hogy hol vagyunk, különbözik, hogy 1000 vagy 1500 vagy 1700 év után történt egy nagyobb változás.
The next change for all world cultures Az összes világ kultúrában a következő változás, is called post-Christianity. a következő változás úgy nevezik, hogy a kereszténység utáni korszak. All cultures before Christianity came were very similar. A kereszténység megjelenése előtt minden kultúra nagyon hasonló volt. And then after Christianity came, then all of them shifted to that same new kind of paradigm. És a kereszténység megjelenése után mindegyik kultúra elmozdult ennek az új paradigmának az irányába. Right, so depending on where it is, so Europe that happened 2000 years ago, but let's take Japan, it only happened like 300 years ago. Japánban pedig csak 300 éve. Does that make sense? So you have a little bit of difference in time. Tehát az időben vannak különbségek. So basically then what you have is that all these world religions, except for what we find in India, Alapvetően minden világvallás, amit Indiában találunk, and in the Vedic culture, then the highest understanding of the absolute Védikus kultúrában az abszolútról való legmagasabb rendű megértés was the supreme as a person. az volt, hogy a legfelsőbb az egy személy. Right? And then, does that make sense? Or a lower form of that is only understanding, it means lower than that is just understanding God's greatness. Ennél alacsonyabb rendű pusztán annak a megértése, hogy Isten hatalmas. Right? The creator, the maintainer, the destroyer. Ő a teremtő, a fenntartó és a pusztító. Right? The one who's the judge. Ő a bíró. Right? Then the step down from that is the all-pervading, all-knowing, omniscient. Ennél egy alacsonyabb megértés az, hogy ő a mindent átható, mindent tudó, mindenható. Right? So, but all that's directed at the absolute, the single absolute. De mind ez az egyetlen abszolútról szól. Then you have dropping from that, then you get into those who miss the point of the absolute and get into those who work on behalf of the absolute. Ez alatt állnak azok, akik nem realizálják, hogy van egy abszolút, és azokra fókuszálnak, akik az abszolút nevében cselekszenek. Right. So the officers of the universe who manage the various universal affairs on behalf of the Supreme. Vagyis az univerzum hivatalnokaira fókuszálnak, akik a legfelsőbb nevében menedzselik az univerzumot. Right, known as the demigods. Őket úgy ismerik, mint félistenek. So we find most outside of India, then the concept of the Supreme always was in the form of demigods. Indián kívül úgy találjuk, hogy a legfelsőbbről való felfogás az mindig a félistenek formájában nyilvánul meg. The concept of a singular Supreme was not really a common. Egyetlen legfelsőbb nem egy gyakorról való elképzelés nem egy gyakori dolog. Though they were very elevated in their endeavor for this, whatever was their concept of Supreme. Habár nagyon emelkedett lehet az ezzel kapcsolatos elképzelésük, de nincs a legfelsőbbről. It was rare, it was a singular entity. Ritka, hogy azt gondolják, hogy a legfelsőbb az egy egyetlen lény. So then, going from actually dealing with directly the demigods Tehát onnan, hogy valaki közvetlenül a félistenekhez viszonyul, to then just speculating and creating one's own gods. eljutni odáig, hogy valaki csak spekulál és létrehozza a saját isteneit. Right, just slowly it would move away from this singular entity. Lassan így távolodtak el az emberek ettől, hogy egy lény van. So then, then we have our famous story of our man in Ur. Our man in Ur. Ur is the city. Utána van a híres történetünk, ugye, erről az emberről az Úr városában. Ur is where the Tigris and the Euphrates meet. Úr városa az, ahol a Tigris és az Eufrates találkoznak. City called Ur. Van egy város, úgy hívják, hogy I'm not sure if they just were short of letters or just, nem tudom, hogy csak kevés betűt ismertek, vagy csak hatotól. Whatever it is. Bármi legyen is az ok. It's what they call it. Így hívják. Right? And they're happy. És örülnek neki. Right? So we should be satisfied. Legyünk elégedettek. They're happy, we're happy. Ők örülnek, So, whatever. So then you have somebody, the son of, a priest. És akkor ott van valaki, aki egy papnak a fia. And, by this time it's become quite external. És egyre már nagyon külsődlegesek a dolgok.
So the difficulty is then there's only the ritual but not the understanding. A nehézség az, hogy ekkora már csak a ritusok vannak meg, és nincs ott a megértés. So the Father is worshipping all the varieties of gods. Az apa imádja a különböző istenségeket, But their understanding is simply that they're idols, not deities. de a megértése az, hogy ezek csak bálványok, nem istenségek. Right? There's not an actual philosophical understanding of the connection. Nincs egy filozófiai megértés a kapcsolatról. Right? In other words, if the Supreme is all-pervading, that means they can appear anywhere. Vagyis, hogyha a legfelsőbb mindent átható, akkor bárhol meg tud jelenni. Right? But you're simply seeing things as external, so therefore what you see is what you get. De mivel itt már a szemlélet csak a külsőségekre figyel, ezért amit látsz, azt kapsz. Right? So that's a very old concept. Though somebody, was able to bring me into it. Instead of just, the inferior, what you see is what there is, then they call it WYSIWYG, right? So then they make money out of it. Tehát ez egy nagyon régi koncepció, de valaki akkor újonnan felhasználja, és... That's what I'm saying, it's another culture. Tehát ezt nem tudom lefordítani, ez egy ilyen kulturális... WYSIWYG means what you see is what you get. No, don't worry. It just, how you say? At some point it strikes you that Vis-a-vis, yeah, it's a French. being around, what at that kind of like, how you say? Change in history when the dinosaurs were dying out, it kind of hits you at one point. When people don't even know what dinosaurs are, stuff like that. So. Isn't it face-to-face, like it's from a French word, vis-a-vis? It's what you're trying to say, the face-to-face thing, the vis-a-vis? Yeah, it means whatever they use now. I think it's just so common that now it's not a new thing. Before it was, you deal with something and it would present something that's not exactly what it is, but then they're able to, with their, how you say, computer architecture, create something that what you see on the screen is actually what you're going to get when it prints or projects or like that. But before it wasn't. It was only a representative. No. So, then, just you bump into all these things because when computers first came out, Giant Hanuman was one of the first to ever have one. A portable computer was this big. It was the size of an oversized briefcase and it had a screen that was 3 inches by 3 inches. And everybody was freaking out. So everyone at Harvard and everything, they all had one. It was like a big thing. That's when they started, right? So, and that's the modern ones. The other ones before, they were like the size of this room. Right? Add up some numbers. I think it's said that the electronics and the power that you have in your phone nowadays, your smartphone, is something like 10 times the computer ability that the Apollo rocket and all that had when they supposedly went to the moon. So things have changed. Yeah. So, as you're saying, so in the post-Christianity, so then he came along and was saying that, telling his father that, these are stones, these aren't gods. Itt az Úrvárosánál tartottunk, és mondta ez az ember, hogy ezek nem kövek, hanem istenek. So the father can't explain philosophy because now it's just sentiment. Az apa nem tudja elmagyarázni a filozófiát, mert itt már csak az érzelmek szintjén van. Because intelligence is just being used for the observation of the external world, the phenomenal world. Az intelligenciát csak arra használják, hogy megfigyeljék a körülöttük lévő világot. Does that make sense? It's been lost from the intelligence being used to make the connection between the phenomenal and the transcendental.
És már nem használják az intelligenciát arra, hogy meglássák a kapcsolatot az evilági és a transzcendentális között. You know, but his father was quite, no, these are deities. De az apa mondta, hogy nem, ezek istenségek. So one day when the father went out, then the son took a big stick, broke all the deities except the biggest one. És amikor az apa elment, akkor a fiú oda ment és összetörte az összes szobrot, kivéve a legnagyobbat. Right, put the stick in his hand. Az ő kezébe tette a botot. And when the father came home, he said, "What happened here? Who broke the deities?" Hazajött, kérdezte, hogy mi történt, ki törte össze. So the son pointed and he did it. Fiú rámutatott, hogy He's got the stick. nála van a bot. You know, his father said, "No, they can't. He can't do it. He's just stone." Ezt nem csinálhatta, ő csak kő. So the son said, "Yeah, that's my point." És akkor a fiú mondta, hogy igen, erről beszélek. It didn't really go down very well because basically he and his friends had to escape with their lives, basically. Nem lett nagyon jó az eredménye, mert a barátaival együtt el kellett menekülnie. But he was the father of the new religion. De ő volt az új vallásnak az apja. I don't know if you know up to who we're talking about, but this was Abraham. Nem tudom, hogy tudjátok, hogy kiről beszélünk, de ez Ábrahám volt. Right. So then, then you start this whole thing. He comes along. És aztán elkezdi ezt a dolgot, ő jön. But the point, with the Judaic is you don't need to preach. De a judaizmusra ugye az van, hogy nem kell prédikálni. You're born fortunate. Szerencsésnek születsz. Right. If you're not born Jewish, then you're not supposed to know about the absolute. Ha nem zsidónak születsz, akkor nem kell tudnod az abszolútról. Right. So, but with the Christian element, then with Paul, right? Before Paul, it was still the same. You were born Jewish, and you were a Jew that believed in Jesus. A kereszténységnél ugye úgy van, hogy Pál előtt ők is úgy gondolták, hogy zsidónak születni kell, és akkor hiszel Krisztusban. Right? But with Paul, then he was thinking, no, we should preach to those who are not Jewish. De Pál azt gondolta, hogy prédikáljunk azoknak, akik nem zsidók. Right? Because they were showing interest in this new form of Judaism. Mert mások is érdeklődtek a judaizmusnak az új formája iránt. But in doing it, he dropped the Jewish culture. De amikor ezt elkezdte, akkor elhanyagolta a zsidó kultúrát. Right? The lifestyle, the philosophy. Az életstílust, a filozófiát. Any of those elements, the social elements, he dropped everything. A társadalmi elemeket mind figyelmen kívül hagyta. Thinking that it won't be appreciated. So, Azt gondolva, hogy ezeket nem fogják értékelni. so you could say he's our first self-preacher. Ezért mondhatjuk, hogy ő az első ilyen live prédikátorunk. Right? But of course, in the process, he actually lost some of the essential cultural and social elements. Persze a folyamat során elvesztettek a lényeges kulturális társadalmi elemek. Alright, so now the difficulty comes is to establish this monotheistic religion that doesn't have its own culture. Tehát azt meg akarnak alapozni egy monoteista vallást, aminek nincs egy saját kultúrája. It's only a concept, there's only a singular God. That's all Christianity actually is. Tehát csak egy koncepció van, hogy egyetlen Isten létezik. Tehát a kereszténység pusztán ebből áll. Right? Does that make sense? Ez érthető? Like, people are here in this country. People are here. Yes. Vannak There are emberek. people here, right? You are here, right? You're not a hologram or something. Vannak emberek itt ebben az országban, tehát így vagytok, ez nem egy hologram. Digestion, Rosszul emésztettem, és most valószínűleg. Okay, so, therefore, but now, in general, in society, most people will identify themselves, as a background as Christian. Az emberek általában úgy azonosítják magukat, hogy keresztény háttérből jöttek. But what will one say is one's culture? De mit fog mondani, hogy milyen kultúrája? Right? One's language, one's food. Milyen nyelve, milyen ételt fogyaszt? Right? One's social interaction. Milyenek a társadalmi interakciói? Right? One will say Hungarian. Azt fogja mondani, hogy magyar. Does that make sense? So in other words, Christianity doesn't have its own unique culture. A kereszténységnek nincs saját egyedi kultúrája. Right? But as we mentioned before, all the ancient cultures, then their lifestyle, their science, their law, their administration, their economics, their religion were all non-different. It was all one homogeneous package.
De beszéltünk róla, hogy a korai társadalmakban az életstílus, a jog, a gazdaság, a különböző társadalmi aspektusok mind egy homogén dolgot alkottak. Does that make sense? Right. So now, if you're going to establish Christianity, Tehát most, hogyha valaki megalapozza a kereszténységet, which means that there's only one God. ami azt jelenti, hogy csak egy Isten van, Over someone who says, no, there's many gods. szemben azokkal, akik azt mondják, hogy sok Isten van, What do you have to do? mit kell csinálni? You can't just go in and philosophically debate because Paul already removed the philosophy. Nem lehet csak filozófiai vitát folytatni, mert Pál már eltüntette a filozófiát. So one has one's faith, one's commitment. Tehát ott van az emberek hite és az elkötelezettsége, That's all. és csak ennyi. So then, what does that mean? What happens to the culture you apply or introduce Christianity into? És akkor mi történik azzal a kultúrával, ahová bevezetik a kereszténységet? It becomes destroyed. Megsemmisül, tönkreteszik. Right? You look at any of the world cultures, as soon as Christianity comes, that culture basically within a few years evaporates. Hogyha megnézitek a történelmet, bárhová vezetik a kereszténységet, az a kultúra, ahol a kereszténység megjelenik, idővel eltűnik. Does that make sense? Right? So now we see, now here's the most major change in the world cultures. Tehát itt történik a legnagyobb változás a világ kultúráiban. Right? When Christianity is brought in. Amikor megjelenik a kereszténység. So now you brought it from actually means you brought the spiritual concept of God back to its much older position. Tehát az Istennel kapcsolatos lelki koncepció az visszakerült az ősi helyzetébe. Right? Because in other words, before the concept that there's a supreme Lord that's now degenerated down into just demigods or whatever they make up. Mert ugye ez a koncepció, hogy létezik egy legfelsőbb személy, ez fokozatosan degradálódott odáig, hogy azt gondolják, hogy csak félistenek vannak. Right. So that aspect has been elevated. Tehát ehhez képest ez az aspektus felemelkedett. But because it's not coming from a philosophical and cultural presentation, mivel nem egy filozófiai és kulturális megközelítés van hozzá, you lose whatever philosophy, culture, science, any other aspect of advancement is destroyed in the process or lost in the process. A filozófia, a kultúra és a tudomány az elveszik a folyamat során. Does that make sense? Like the concept of I forget what in Alexandria. So, the Egyptian culture that was there. Alexandriában ott volt az egyiptomi kultúra. They were already analyzing that the planets are moving in an ellipse, not in a circle. Ott már megfigyelték, hogy a bolygók ellipszis pályán haladnak, nem körpályán. They also had, the largest library in the world. És nekik volt a világ legnagyobb könyvtára, legalábbis a nyugati világ legnagyobb könyvtára. You've heard of what they call them, the seven wonders of the ancient world? Hallottatok az ősi világ 7 csodájáról? Right? Anybody heard of those? Hallottál róla? Yeah? Okay. Few. Okay. Néhányan. So that library at Alexandria is one of those. Ez az alexandriai könyvtár, ez egyike volt ezeknek. Right? But they were into demigods. De ők a félisteneket imádták. They didn't understand about the singular supreme God. Nem értették meg, hogy van egy legfelsőbb Isten. So Christianity became introduced. És akkor bevezetik a kereszténységet. Right? In the process, of course, the library got burnt to the ground. És a folyamat során persze a könyvtárat porrá égették. How you say, necessary evil, I guess. Szükséges gonosz. And then this particular scientific concept was lost for 1400 years. És akkor ez a tudományos koncepció 1400 évre elveszett. Right? So the Christians in 1700s, then they acknowledged that this is the way it is. 1700-ban pedig a keresztények elfogadták, hogy így van. Right? But the Egyptians had already figured that out 1400 years before. Az egyiptomiak már 1400 évvel korábban erre rájöttek. Does that make sense? Why? Because in trying to establish the one, you remove the culture rather than you're adding God consciousness to something that already exists.
Miért? Mert amikor azt, hogy egy Isten van, azt be akarják vezetni, akkor elpusztítják a kultúrát, ahelyett, hogy hozzátennék az Isten tudatot ahhoz, ami már létezik. Right? Of course, you know, one has to appreciate the enthusiasm. Persze értékelni kell a lelkesedést. Right? And the particular leader of the Christians who burnt down the Alexandria library was, how do you say, I think he's canonized as a saint. He became a bishop or a cardinal. És az alexandriai könyvtár leégető keresztény vezetőt kanonizálták, mint szent, és nem is tudom, kardinális és püspök címet kapott. Right? But the problem is as we said, Kaput kind of did that to everything else. De valahogy ezt tette minden mással is. You know Kaput? Yes. Does that make sense? So then then we see is that if you do that, then all you're left with is the faith. Tehát, hogyha ezt teszed, akkor annyi marad, az csak a hit. But the difficulty comes is that it's not based on, you're not reintroducing the use of intelligence and analyzation of the phenomenal world and trying to understand the transcendental. De nem az van, hogy újra bevezeted az intellektuális színnek egy olyan megközelítését, ami az e-világot próbálja kapcsolatban látni a transzcendentális világgal. Right, because that is what was done by the pagans. Mert ezt csinálták a pogányok. Right, so that means that system is removed. És akkor ezt a rendszert eltávolítják. Right, so basically whatever sentiment, so the intelligence is only used to uphold that particular religious, determination. És akkor csak az a cél, hogy ezt a vallásos eltökéltséget fenntartsák. Right? You know, the emotions are based around that, the physical is based Ez a around célja az that. intelligenciának, ez a célja az érzelmeknek, ez a célja a fizikális dolgoknak. But there is no social sciences. De nincsenek társadalomtudományok. Does that make sense? So then, according to modern history, that time is called the Dark Ages. A modern történelemtudomány szempontjából ezt sötétkornak. Right? It was actually a very stable period, so it's strange they call it the Dark Ages. Nagyon stabil időszak volt, tehát érthető, hogy sötétkornak. Right? Very few wars. Everyone just lived their life peacefully and Kevés life went háború on. volt, mindenki békésen élt. But there was no development in, all the various kinds of sciences. De nem volt fejlődés a különböző tudományágakban. So now you always have this strange group called the intellectuals. Mindig van ez a különös, fura csoport, akiket úgy hívunk, hogy értelmiségiek. And much to the administrators' unhappiness, they always somehow or another, poke up through the mass of people. És a vezetők nagy bánatára mindig felbukkannak valahol az emberek között. And start talking. És elkezdenek beszélni. That's the point. Intellectual, they know the language enough to talk. Tehát, hogy ez a probléma az értelmiségiekkel, hogy ismerik eléggé a nyelvet ahhoz, hogy tudjanak beszélni. I mean, Pol Pot knew what to do with them, but, Pol Pot. Az a Pol Pot tudta, hogy mit csináljon velük. Yes, actually, any of these things I'm going to say, no one even knows what I'm talking about. Mindegyben mondom ezeket a dolgokat, és se tudja senki, hogy miről beszél. Pol Pot's point was, if you wear glasses, you must be an intellectual, therefore he would kill them. If you wear glasses, you must be an intellectual because you are reading, otherwise why are you wearing glasses? Pol Potnak az volt a nézete, hogy ha szemüveget viselsz, akkor biztos értelmiségi vagy, mert hát minek kéne szemüveg, ha nem olvasnál, és akkor őket meg kell ölni. Right, so he did a good job of reducing the intellectual dissatisfaction. Tehát ő jól tudta az értelmiségieket megsemmisíteni, hogy ne legyen elégedetlenség. If you're dead, hard to be dissatisfied. Hogyha halott vagy, akkor nehéz elégedetlennek lenni. People are only dissatisfied when they're alive. Az emberek csak akkor elégedetlenek, amikor élnek. So he understood this connection. Ezt a kapcsolatot. So
so intellectuals are starting to complain that, you know, what about science? What about what we can see? What about the laws of nature? Az értelmiségek elkezdtek panaszkodni, hogy na jó, de mi van a tudományokkal, mi van azzal, amit látunk, mi van a természet törvényeivel. But because of the element that science and religion are two separate things, because science meant pagan and religion meant Christianity. De ekkora már a tudomány és a vallás két külön dolog volt, mert a tudomány az azt jelentette, hogy pogány, és a vallásosság meg azt jelentette, hogy kereszténység. They've been two different things. Ez két különböző dolog. Since that time. Már ezóta. Basically 300 AD. Krisztus után 300-tól. ADE, if you want to be academic. Right? What does ADE mean? After the Dominican era, after the... But I mean, it doesn't mean Anno Domini. So what does the ADE? Huh? Not Anno Domini? That's AD, but ADE, just like BCE, it's not before Christ, it's, you know, before capitalism or something. Huh? Before the common era. Okay, so Christ just reduced down to something common. Common. So when he came along, that's when everything became common. Before the common era, after the common era, right? Whatever. So, right? See, that's why I don't even bother, right? So then, oh, that's it. Eclectic just isn't with it. Okay, now I get it. So, so even to today, there's this whole concept that religion and science are two different things that don't have anything to do with each other. There's always how do you put these two together? A mai napig ott van ez az elképzelés, hogy a vallás és a tudomány két teljesen különálló dolog, és a kérdés az, hogy lehet a kettőt összerakni. Right, so that in the ancient cultures, there was not a problem at all. Az ősi kultúrában ez egyáltalán nem okozott problémát. Because science simply means that you're observing what's already going on. You're not creating anything. A tudomány csak annyit jelent, hogy szemléled azt, ami történik, nem hozol létre semmit. You're only observing what's there. Egyszerűen csak megfigyeled, hogy mi van. Right? The difference is that before they would observe what's there as a symptom or of the supreme lawmaker. A különbség az, hogy korábban, amikor megfigyeltek valamit, akkor ezt a legfelsőbb törvényhozó szimptomájaként látták, amit láttak. In other words, there's laws of nature, you can observe those. Vagyis vannak a természetnek törvényei, amiket meg lehet figyelni. Observing those is science. Ezeknek a megfigyelése a tudomány. It's just whether it's theistic, that, okay, if there's laws, there's a lawmaker, or there's laws, but there's no lawmaker. A kérdés az, hogy ez egy teista megfigyelés, vagyis szemlélet, hogy azt gondolod, hogy vannak törvények, de van törvényhozó, vagy azt gondolod, hogy vannak törvények, de nincs törvényhozó. So the idea is if you think there's a lawmaker, you're sentimental, but if you think there's no lawmaker, it just happened just by chance, then you're really scientific. Tehát most azt mondják, hogy ha megfigyeled a törvényeket, és azt mondod, hogy van törvényhozó, akkor szentimentális vagy, és hogyha azt mondod, hogy nincsen, akkor igazán tudományos So vagy. who's sentimental? Most itt ki a szentimentális? Right? Yeah. So then that brings to the so-called modern scientific society. Tehát ez a modern tudományos társadalmat elhozza. But then it means it's only about what's observed. Ez azt jelenti, hogy csak arról van szó, hogy mit figyelünk You meg. observe things with the senses. Az érzékekkel figyelünk meg dolgokat. So then one creates a so-called sophisticated society based on the principle of what's observed through the senses. És akkor létrehozunk egy bonyolult, kifinomult társadalmat pusztán azon az alapon, hogy mit tudunk megfigyelni az érzékek által. But as a general rule, you have to start with that. De mint általános szabály, tehát az az általános szabály, hogy így meg kell állni. Because to go beyond that means what I observe, there's rules, there's reasons for those rules. Science doesn't get into there's reasons for the rules. No, there's just rules. There should be no reasons. Mert hogyha ezen tovább mész, akkor látod, hogy szabályok vannak, és a szabályoknak van oka, de a tudomány már nem megy el odáig. Because if there's reasons, then there's more to life than just the senses. Mert ha van oka ezeknek a szabályoknak, akkor az élet az több minden, mint pusztán az érzékek. Right? And if there's more to life than the senses,
means there's more to life than just spending money on the senses. És hogyha az élet több mindenről szól, mint az érzékek, akkor az élet több mindenről szól, mint hogy költöm a pénzt az érzékeim véget. Right? If you think that there's something beyond, unless you can make money out of it, it's going to be, a downer on the economy. És hogyha azt gondolod, hogy van valami ezen túl, és ez nem egy olyan dolog, amiből pénzt lehet csinálni, akkor ez rossz hatással lesz a gazdaságra. Does that make sense? So in other words, we can see as time goes down that you're shifting from understanding of the Supreme and about all four aspects of self-realization. Tehát, hogy látjuk, így tolódik el a világ attól a ponttól, hogy az emberek megértik, hogy van egy legfelső, és az önmegvalósításnak mind a négy szintjét figyelembe veszik. Down to three aspects, in other words, the body, the mind, the intelligence of the ancient cultures. Odáig, hogy már csak az ősi kultúráknak a test, elme és intelligencia síkjával foglalkoznak. To a shift just, to a shift intending to be purely spiritual. Egy olyan shiftre, ami úgy tesz, mint hogyha tisztán lelki lenne. Right, but that spiritual has no intellectual foundation. De ennek a lelkinek nincsen intellektuális alapja. Or one can't explain it. It's just a matter of feeling or faith. És nem lehet megmagyarázni, csak érzelmekről és hitről van szó. Where you even drop the physical, the emotional, and the intellectual. Lejjebb esik még a fizikai, érzelmi, intellektuális szint is. But since the soul, it means the human, nature requires all four, so then you eventually have to add the other three. Mivel az emberi természetnek szüksége van mind a négyre, akkor hozzáteszed a másik hármat. But the adding of these three, somehow or another, because these three have come in from the intellectual side or the science side, they haven't come from the religious side. De ez a három itt a tudománynak az oldaláról jön, nem pedig a vallásnak az oldaláról. So you have those things connected with the body, the mind, and the intelligence connected with atheistic science. Tehát a test, az elme és az intellektuális sík az ateista tudományhoz van kapcsolva. And then the connection or the concept of the soul and the supreme then is not connected with that. So there is you don't have a connection between the two. So you have this kind of like slightly schizophrenic kind of social entity. Tehát a lélekről és a legfelsőbbről alkotott elképzelés pedig egyáltalán nem áll ezekkel kapcsolatban, és akkor egyfajta ilyen tudathasadásos azonosságunk van. So it means the idea of the discussion was to just show how the cultures of the world have, it means what we would call them progressed. Tehát az volt a szándékunk, hogy bemutassuk, hogy a világ kultúrái hogyan változtak, és amiről azt mondjuk, hogy fejlődtek. So elements of sophistication have progressed. Látjuk azt, hogy a bonyolultság, vagy a kifinomultság szintje az fejlődött. Elements of practically applying science and technology into something you can use for the senses has progressed. Fejlődött az, hogy hogyan tudjuk a tudományt és a technológiát alkalmazni, hogy jobb dolgokat tudjuk használni az érzékek számára. But the actual lifestyle that deals with the body, the emotions, and the intelligence, that actually hasn't progressed. De az életstílus, ami a testtel, az elmével és az intellektussal foglalkozik, az nem fejlődött. One could say, no, but in the modern society people are interested in yoga and this and that. Yes, it's true. Mondhatnánk azt, hogy hát igen, de a modern társadalomban az embereket érdekli a joga, és ez és az, és ez igaz. Well, where are these concepts coming from? De honnan jönnek ezek a koncepciók? Not from the contemporary society. Nem a kortárs társadalomból. But they're going back to the ancient societies to get these ideas. Hanem visszamennek az ősi társadalmakba, és onnan vannak ezek az elképzelések. That makes sense. So it hasn't really progressed. Tehát nem beszélhetünk valódi fejlődésről. Despite all pomp and, pride. Minden pompa és büszkeség ellenére. But there's not a real progression. Nincsen szó valódi fejlődésről. So, does that do what it was supposed to do? Jó volt arra, ami a célja volt? Yes.
Yes. Somebody needs. Okay, any questions? Yes. So are the Ionians to blame then for our state of affairs now? A jónokat hibáztassuk azért, hogy állnak most a dolgok? Means if you want to look at it from the contemporary perspective, you would have to say yes. Hogyha kortárs perspektívából akarunk válaszolni, akkor azt kellene mondanunk, hogy igen. But since, it was a comparison between Vedic concepts and also the development of cultures. Mivel a védikus koncepció és a kultúrák fejlődése volt a téma. Right, in the Vedic concept, you're dealing with karma. A védikus koncepcióban ott van a karma. As you act, you will get a result. Ahogy cselekszel, úgy kapsz eredményt. Right? I do good work, I get good result. Jól cselekszem, jó eredményt kapok. Bad work gets bad result. A rossz munkának rossz az eredmény. So basically all religions will accept that principle. Ezt az elvet minden vallás alapvetőleg elfogadja. Good is pious, not good is impious or sinful. A jó a jámbor, a nem jó pedig az istentelen vagy bűnös. The difference with the Vedic is that this is an eternal principle. The soul is eternal, therefore the soul going through birth and death within the material phenomena is also an eternal principle. A különbség az, hogy a védikus kultúrában ez egy örök elv, és az, hogy a lélek az ismétlődő születés és halál körforgásában van, ez is egy örök elv. Right? Therefore, someone's born into a poor situation, someone's a rich situation. It's not this. Valaki szegény körülmények közé születik, valaki gazdag körülmények közé születik. It's not that God has a sense of black humor. Nem arról van szó, hogy Istennek fekete humora. It's a matter of the person born into a rich family means he valued money, dealt with money properly. Hogyha valaki gazdag családba születik, az azt jelenti, hogy valami korábbi életében értékelte a pénzt, és megfelelően bánt a pénzzel. The person who born into the poor family means he didn't deal with money properly. Aki szegény családba születik, az azt jelenti, hogy nem megfelelően bánt valaki a So you lose pénzzel. it. És akkor elveszti. But now, what happens when you lose money? De mi történik, amikor valaki elveszti? You start to value it, Elkezded értékelni. right? So then you act properly. És akkor elkezdesz megfelelően Every time you cselekedni. get money. És akkor így idővel lesz pénzed. And rich people may take it for granted. És aztán a gazdag emberek lehet, hogy ezt nem They értékelik. lose money. Elvesztik a pénzüket. Understand? So that aspect is not understood. Ezt az aspektust nem értik. The good and bad is there, but they don't, as we said, there's no connection between the sentiment and actually the philosophy of the nature of the soul. Értik, hogy van jó és van rossz, de nem értik, hogy ez a érzelem hogyan áll kapcsolatban a lélekkel. So for thousands of years there's been this discussion on, Tehát évezredek óta folyik ez a párbeszéd. about good and bad, good and evil and all these Arról, hogy things. van a jó és a rossz, van a jó és a gonosz. It's big. Egy nagy dolog. I mean, we don't worry about it, but these ecclesiastical councils, that's what they talk about. Minket ez nem izgat, de a keresztény gyülekezeti megbeszéléseken ez egy nagy téma. A keresztény körében. Is that so that's the difficulty, is that so much is not known. So technically the Ionians are it's just a group of persons that due to the reactions of karma, A jónok tehát csak egy csoport ember, akik a karma visszahatásai miatt won't have that proper faith or understanding. nem rendelkeznek megfelelő hittel és megfelelő megértéssel. And others have the karma to be affected by it. Másoknak pedig az a karmája, hogy az ő gondolkodásmódjuk hatással van rájuk. So does that make sense? So mechanically you can say it's the Ionians, but actually why the Ionians? It could have been someone else. Mechanikai szempontból mondhatjuk, hogy a jónok azok, de lehetett volna bárki más. Does that make sense? It could have been anyone. Lehetett volna bárki. It was supposed to happen. De a lényeg az, hogy ennek meg kellett történnie. It's just the karma. Ez volt a karma. Does that make sense? You mentioned the name of Socrates. I find him to be a very fascinating figure, philosopher, and we know that he was vegetarian. We know that he could differentiate between lust and love, and he talked about daimonion, which is like, I think it's something similar to Paramatma. Is there any source of information where did he get his knowledge from? And the second part,
of the question would be that he got accused of spoiling the mind of the young people, that's why he got killed. What makes people saying the truth dangerous? You know, this aspect keeps coming back in history that we tend to... Truth is dangerous. Truth is dangerous. So these two aspects, if you could shed some light on. Szóval említette Szókratésznak a nevét, aki egy nagyon érdekes figurája a világtörténelemnek. Tudjuk róla, hogy vegetáriánus volt, tudjuk róla, hogy különbséget tudott tenni a kéj és a szeretet között, tudjuk róla, hogy Paramatma koncepciót is megértette, hogy van-e valami információ arról, hogy honnan szerezte a tudását, hogy kik tanították. A második kérdés az, hogy azt is tudjuk, hogy azért kellett neki meghalnia, mert túl nagy hatással volt a fiatalokra, és hogy mi az, és ez a momentum, hogy a tudás az veszélyes, ez mindig visszajön a világtörténelemben, hogy mitől veszélyesek azok az emberek, akik a tudást, illetve az igazságot hirdetik. I didn't have to say that. Basically, at that time, there was quite a connection between India and Greece. There was always people coming and going. Abban az időben elég sok kapcsolat volt India és Görögország között, nagy volt a jövés-menés. And so Bhaktividya Thakur talks about various Greek philosophers. Bhaktividya Thakur beszél a különböző grík filozófusokról. How they were actually representing the various Indian philosophies. Arról, hogy ők hogyan képviselik a különböző indiai filozófiákat. Generally, because I can't pronounce their names, so I don't really remember that. Általában, mivel nem tudom kiejteni a nevüket, nem igazán emlékszem rá. Like after 10 years, I kind of remember it's Diogenes who used to sit in a barrel. Körülbelül 10 év után sikerült megjegyeznem, hogy Diogenész ült a hordóban. That took a long time to remember. Nagyon hosszú ideig tartott, hogy ezt megjegyezzem. So basically, all these, even the concept, the Christian concept of the Trinity, A kereszténységben van a Szent Háromság elképzelés. comes from a Greek philosopher. Ez is egy görög filozófustól Because származik. Paul was even though the family was Jewish, they spent big money to become Roman citizens. Bár Pál zsidó családból származott, nagyon sokat költöttek arra, hogy római polgárokká váljanak. So in Roman society, it's, you know, Roman high society, it's uncool to be Jewish. A római arisztokratikus körökben nem tűnik jó dolognak, hogyha valaki zsidó. Right? So he would, you know, they would present themselves according to the, you know, Roman sophistry and stuff like that. És akkor ott a római elvárások szerint viselkedtek. Right? So he was well read in, you know, the Greek literature. És ő nagyon olvasott volt a görög irodalomban. So he brought in the Trinity aspect from that Greek philosophy. És ettől a görög filozófustól hozta be ő a Szent Háromság elképzelést. But none of the 12 apostles talk about the Trinity. A 12 apostol közül egyik sem beszél a Szent Háromságról. Jesus didn't talk about the Trinity. Jézus nem beszél Szent You know, Háromságról. Moses, Jacob, Isaac, Mózes, Jákob, Izsák, Abraham. Ábrahám. Nobody talked about the Trinity. Senki sem beszélt a But Szent Paul talked Háromságról. about it. De Pál beszélt róla. You know, so like that they introduced. So there was a connection. Tehát volt egy kapcsolat Indiában. But it's not well known because it's like Western, you know, history just goes back to Greece. They don't take it farther. De a nyugati történettudomány csak Görögországig tekint vissza, annál messzebb nem mennek. They know that that Aegean, you know, peninsula was inhabited by people who came from farther kind of northeast, but who they were, where they came from, there's no idea. Az égei félsziget. Tudták, hogy az égei félszigetet In other words, the Greeks that were there, those ancient Greeks, they know that they came from farther kind of northeast, but they don't know where. Félszigeten lakó görögök észak-keletről jöttek, de nem tudják, hogy pontosan honnan. So that was the difficulty. Somehow or other, there doesn't seem to be an interest to follow the trails back, even though you do have
Greek historians who write about visits to India and the things that they saw there and stuff. It's not so much made as a connection. They basically stop. Valahogy nincs érdeklődés ez iránt, annak ellenére, hogy vannak görög szerzők, filozófusok, akik írnak az Indiában való kapcsolatról, vagy oda való utazásról, de valamire ezzel nem foglalkoznak. Right. We just get too freaky for the Europeans if it keeps going east. Túl kibuknak az európaiak ettől, hogy egyre keletebbre kell menni. Greece is far enough east. Görögország már elég fel. East enough. Is there anything farther east than Greece that's in the EU? Van valami keletebbre That's Görögországnál? far enough. And even that they're thinking about. Ezen is gondolkodni kellene. Was that too far east? Nincs ez túl keletre? No? So, therefore, these principles came there. Now, why it's a problem if you have an absolute? Ezek az elnöködő jöttek, és a másik, hogy miért probléma az, hogy van egy abszolút? Then the absolute defines how you say, the absolute has jurisdiction over your lifestyle. Akkor az abszolútnak van hatása, vagy ilyen befolyása az életstílusodra. Well, if you use vox populi, or what the people think, then you create your own lifestyle. Míg hogyha a nép hangja a lényeges, akkor létrehozhatod a saját életstílusodat. Right. So therefore, the sophists are in position, and their philosophy is whatever the mass thinks, that's reality. És ezért a szofisták azt mondják, hogy amit a nép vagy a tömeg gondol, az a valóság. Now, they don't really think the mass. Persze nem gondolják azt, hogy a tömeg. Right? Because the sophists were all, the lawyers, the judges, the, government officials. A szofisták mind jogászok, bírók voltak, kormányhivatalnokok. Right, so the people are, the aristocracy. Az emberek, tehát azt jelenti, hogy az arisztokrácia. Who wants to live in the squalor of the common person? That's not the standard. Squalor, kind of grubby. Slums or something? Yeah. Tehát ki akarna olyan nyomorban élni, mint a szegények. Not overly clean, not overly nice. Nem tiszta, nem kellemes. You know what I'm saying? So they're seeing that they've established a society and they want to live like that. Ők úgy látják, hogy létrehoztak egy társadalmat, és így akarnak élni. Who will carry this on? Ki fogja ezt folytatni? In a society, who carries on the present culture? Egy társadalomban kiviszi tovább a fennálló kultúrát. Right? The youth. Fiatalok. Now the thing is now if the youth are trained in the same culture, it stays the same. Hogyha a fiatalok ugyanazt a kultúrát tanulják meg, akkor a kultúra megmarad. Right? They're not, it changes. Ha nem, akkor megváltozik. Right? So that means in 10 years it can change, or 20 years it can change. 10 év alatt, 20 év alatt meg tud változni. Sophists don't want change. A szofisták nem akarták a változást. Right? Because Socrates is talking about an absolute truth. Now if the youth take that up, that means they'll adjust the lifestyle in line with the absolute. Szokratész abszolút igazságról beszélt, és hogyha a fiatalok elfogadják az abszolút igazságot, ez azt jelenti, hogy az életstílust összhangba fogják hozni az abszolút igazsággal. Right? So it won't be about just your senses and getting money to enjoy the senses. És akkor ezután már nem csak az érzékekről fog szólni, illetve arról, hogy legyen elég pénzünk, hogy élvezhessük az érzékeinket. In other words, the sophists were your forerunners of your present society. A szofisták voltak a jelenkori társadalomnak az előfutárai. So nothing's actually new. Tehát igazából semmi sem új. Right? So therefore, by removing Socrates, Ezért, hogyha eltüntetik Szokratészt, so that you can basically more guarantee an uninterrupted mundane society. akkor jobban lehet garantálni egy megzavaratlan anyagi társadalmat. So unless truth makes money, it's dangerous. Tehát, hogyha az igazság nem csinál pénzt, akkor veszélyes. Right? Because that's the point. With the Ionians, it switched from authoritative power of the kings and the intellectuals to the capitalistic and the mass. That's what the main switch was. A fő váltás az volt, hogy az autoritatív helyzet a királyoktól és az értelmiségiektől átkerült a kereskedőkhöz és a néphez.
So it's all about making money and, enjoying yourself. Minden csak arról szólt, hogy csináljuk pénzt és élvezzük magunkat. That makes sense. So Socrates is talking about reverting back to much older positions in the culture and nobody wanted to go back. Szokratész pedig arról beszélt, hogy térjünk vissza a kultúrának sokkal korábbi állapotához, és senki sem akart visszakanyarodni. That's all. Ennyi. Oh, yes. Hogy nekem is 2 kérdésem lenne az előadással kapcsolatban. Először együtt fog mondani. Hát először is köszönjük ezt a nagyon lenyűgöző és részletes bemutatását általának a témának. Thank you very much for this very fascinating and amazing talk you were given. És ugye addig jutottunk el, hogy Maharaj bemutatta, hogy mennyire eltávolodtunk az ősi értékektől, és hogy a tudományt is, meg a spiritualitást is így elveszett a modern társadalom. We've come to the point where we see how much by now the world has been moved from previous values and how science and religion have both lost their meaning. És hogy mi az, amit megoldásként erre a szituációra akkor így találhatunk. What can we find as a solution to this situation? Well, your basic principle is that, see, the soul, whatever you do, the soul is still the same entity. Az alapelv az, hogy bármit is csinálsz, a lélek az ugyanaz a lény. So in the proper environment, the soul always actually wants to know what is the absolute, what actually is going on. Megfelelő környezetben a lélek mindig akarja tudni, hogy mi az abszolút és mi történik. Right? Because even if we take it by the modern concept that life is meant for enjoyment, De még hogyha azt a modern koncepciót veszünk is, hogy az élet célja az élvezet, how much enjoyment is actually appreciated? How much is gained? mennyi élvezetet tudunk értékelni, mennyi élvezetet tudunk kapni. You know what I'm saying? So that means even as a society dedicated to enjoyment, it's not actually very efficient. Még egy élvezetért élő társadalomként is, tehát még egy élvezetért élő társadalom is, ami most van, ez nem egy hatékony társadalom ebben a tekintetben sem. So therefore then the soul starts to think, well, what actually is going on? Ezért a lélek elkezd gondolkodni, hogy valójában mi is történik. Right? So that then one has to look into, so what is, who am I? What is this, who actually am I? És akkor az embernek fel kell tenni ezeket a kérdéseket, hogy ki is vagyok én valójában? Because if I'm the body, then the problem is the body gets old. Mert hogyha én ez test vagyok, akkor a probléma az, hogy a test az megöregszik. I don't feel old, but the body's old. And Nem érzem magam everybody deals with öregnek, me like an old folk. de a testem az megöregszik, és mindenki úgy bánik vele, mint egy öreg fickóval. Right? Does that make sense? I want to be happy eternally, but life's temporary. Vagy ez, hogy én örökké boldog akarok lenni, de az élet ideiglenes. These are the problems. I have people I like to be with, I can't be with them. There's people I don't want to be with, and that's who I have to be at work with. It just doesn't make sense. Van ez a probléma, hogy szeretnék bizonyos személyekkel lenni, de nem tudok velük lenni, és olyan emberekkel kell lennem, akikkel nem szeretnék lenni, és velük kell együtt dolgoznom. Good things happen to bad people, bad things happen to good people. Jó dolgok történnek rossz emberekkel, rossz dolgok történnek jó emberekkel, mi van itt? Right? So the Vedic culture is designed to answer those questions. A védikus kultúra úgy van felépítve, hogy az ember megtalálja a válaszokat ezekre a kérdésekre. By explaining what is the nature of the soul, the nature of Godhead, all these different aspects. Mert elmagyarázza a lélek természetét, Isten természetét, ezeket a különböző aspektusokat. Does that make sense? So therefore, that's what the Krishna conscious movement is presenting, is answers to these questions. Ezért a Krisna tudatos mozgalom ezt nyújtja, válaszokat ad ezekre a kérdésekre. A védikus társadalmi rendszer az egész földön általános volt, és régen, akkor mi az oka, hogy ez megváltozott? Illetve, hogy miért nem maradt meg, amikor egyik országban vagy tájékozni? If the Vedic social system was all over the world, present all over the world, what's the reason why there was a change in the disappearance? It's basically association. Alapvetően a társulás az ok. Because you had your main cores in India. Main core. Core means the main, Mivel your main personalities. a fő személyiségek Indiában voltak,
So that whatever connection is there, then that it remains. Ami kapcsolat, hogyha megvan velük a kapcsolat, akkor megmarad. But if you separate something for, over hundreds of years, they start to forget things, Hogyha évszázadokat change things. elkülönül az ember valamitől, akkor a dolgok megváltoznak. You start to make the stories more spectacular. Elkezd az ember a történeteket még varázsatosabbá tenni. You only keep those parts that you remember or can relate to. A történeteknek csak azokat a részeit tartja meg az ember, amit akar, vagy amire emlékezni tud. So that's what I'm saying, is that if you look at it, the ancient cultures and the Vedic culture, you see they're very similar. Ezért mondtuk azt, hogy igazából az ősi kultúrák és a védikus kultúra nagyon hasonlítottak. In philosophy and concept. A filozófiájukban és a koncept. Details will see some difference. A részletekben voltak különbségek. Does that make sense? There'll be a lot of difference in how they express those concepts. Sok különbség lesz abban a tekintetben, hogy fejezik ki ezeket a koncepciókat. But they're all basically the same. De alapvetően ugyanarról van szó. But then, as we mentioned, means in history, means if you're dealing, let's say, an area of the world like China or Japan or South America or any place, there's pre-Christianity and post-Christianity. Ahogy említettük, hogyha nézed Kínát, vagy Japánt, vagy Dél-Amerikát, akkor van a kereszténység előtti világ és a kereszténység utáni világ. So, pre is similar to the Vedic. Post always has to be connected with European, otherwise it doesn't work out for the local. Az előtti az a védikussal hasonlít, az utáninak meg mindig az európaival kell valamilyen hasonlóságban lennie, mert különben nem jól jön ki a helyiek. So that's then it appears that there's no connection. És úgy tűnik, mintha nem lenne kapcsolat. Right? If you understand that Vedic connection, there's no problem that they find carvings, ancient carvings of elephants in South America or in England where there aren't any. There's no problem. Nincs probléma azzal, hogy találnak Amerikában vagy Európában olyan faragásokat, ami elefántok vannak. Because there's elephants in India. Mert Indiában vannak elefántok. Right? So then there's no problem. Nincs probléma. Right? But if you don't have that connection, very hard to explain these. De ha nincs ez a kapcsolat, akkor nagyon nehéz ezeket a dolgokat elmagyarázni. Deities of Vishnu that they find in Russia. Vishnu-kat találnak Oroszországban. It's hard to explain. Nehéz megmagyarázni. If one understands how all the cultures were basically one similar culture before, De hogyha az ember érti, hogy nagyon hasonló kultúrák voltak korábban, akkor sokkal könnyebb. but the point is association. A lényeg az a társulás. You develop by your association. A társulás által tud az ember fejlődni. One business we're supposed to vacate this group at 5:30. Probléma az, hogy fél hatkor volt tervezve, hogy kiírítjuk ezt a tervet. But we're continuing. We can continue a discussion, I think, down the hall. There's a conference room, so anyone wants to continue further questions. Continue. Otherwise, I'm here in this topic. So, you don't want to turn pumpkins. Srila Prabhupada ki jai. Purna Maharaja ki jai. Shigordai ki jai.